Itt vagyunk Miskolcon a BB Gymbe, Olá Ákos Team SciTech tag, világbajnok és Európa bajnok fekvenyomóval. Ez az ő overes része, itt készültünk a SciTech megatesztre is. Ákos felépítette nekem az edzéstervemet és az étrendemet a nulláról idáig, ahol most tartunk. Belekerültek már az edzésbe a felhúzás, a szabadsúlyos guggolás és a fekvenyomás is. Én teljesen kezdőként kerültem Ákoshoz. Az edzések eleinte abból álltak, hogy csinált egy lényegében szintfelmérőt, és minden edzésen, minden izomcsoportot edzettünk, legalább két gyakorlattal. Ez tartott legalább egy jó 2-3 hónapig, mire elkezdtük szétbontani, hogy egy edzésen már csak két izomcsoportot edzettünk. Mire eljutottam a például egy szabadsúlyos guggoláshoz, addig eltelt akár 3-4 hónap is. Elég rohanó életet élek, nagyon sokat vagyok kocsiba. A táplálkozásom az rendszertelen volt, és úgy mondhatnám egészségtelen. Nagyon sokszor gyors ételmekben étkeztem. Mindegy volt számomra, hogy mikor és mit eszek. Ákostól kaptam egy nagyon jó kis étrendet, amit hál' Istennek beállítottunk percre pontosan, gramra pontosan, minden be van állítva, és ezt én teljes mértékben tudom tartani. Ehhez én kapok a családomtól annyi segítséget, hogy én minden héten előre bevásárolok, legalább egy vagy két hétre mindent bevásárolok, annyi segítséget kapok, hogy ezeket az ételeket nekem előre elkészítik és ledobozolják. Ma már ott tartok, hogy órára, percre pontosan eszek, gramra kimérve. Most már mindig úgy indulok neki a napnak, hogy be vannak dobozolva előre a kimért ételeim, és órára pontosan akkor eszek, amikor megbeszéltük. 9 hónappal ezelőtt kezdtük a közös munkát Márkkal, február 1. hetejében ismertem meg, úgyhogy a pultfőnök srác ajánlott engem neki, mint edzőt, és akkor egy szerbe este besétált hozzám, hogy pont egy lábedzés végeztével fáradtan este 8 körül mentem hazafelé, és akkor szia, ne haragudj, én voltam, aki neked írt Facebookon, és akkor ajánlott a Milán, hogy akkor jönnék edzeni hozzád. Mondom, jó, köszönöm, itt a telefonszámom, holnap hívjál fel, mert hullafáradt vagyok. Teljesen nulláról kezdtük az edzést, ugye nem ismerte a súlyos edzés fogalmát. Aztán rájöttem, hogy az edzés mellett neki el kell kezdeni életmódot is váltani, mind táplálkozásban, mind odafigyelésben, az alvásban, munkaidőbeosztásban, étrendben az edzések mellé. És amikor ez már összeállt és kezdett kialakulni benne, akkor úgy gondoltam, hogy pont kapóra jön a megateszt, hogy egy kis plusz motivációt adjak a mindennapjaiba, hogy ezáltal még jobban koncentráljon, odafigyeljen, és akkor fejlődésnek induljon. Én 8 éve családi vállalkozásban tevékenykedek, a vállalkozás fő profilja az édesség nagykereskedelem. Ügyvezetőként vagyok jelen a cégben, de ez nem befolyásolja azt, hogy én itt bármilyen munkát elvégzek, tehát én többnyire nem így járok dolgozni, ahogy most vagyok, hanem ugyanúgy én veszek fel megrendeléseket, kiszállítom a megrendeléseket, targoncázás, pakolás, bármiféle takarítás, tehát a cég körül bármilyen munka van, azt én mindent megcsinálom, mivel családi a vállalkozás, miénk, ezért úgymond úgy érzem, hogy magamnak csinálom. Én azzal, hogy ezt magamnak csinálom, én szeretnék ezzel úgymond bizonyítani édesapámnak is, aki a vállalkozás. Én ugyanezt érzem valamilyen szinten az edzésben is, hogy bizonyítok mind magamnak, mint az edzőmnek, ugyanazt érzem itt a vállalkozásban, hogy bizonyítok magamnak, és próbálok bizonyítani édesapámnak is. Nagyon sűrűek a napjaim, minden reggel 5-kor kelek, én 6-kor már reggelizek, 6:30-kor eljövök otthonról. Mivel magamnak csinálom az időbeosztásomat, addig dolgozok, amíg van munka, ez legyen 4-5-6 óra. Amikor végzek a munkával, egyből megyek edzeni. Leghamarabb este 8 és 9 óra között szoktam újra hazaérni, ilyenkor vacsorázok, lezuhanyzok, és igazából nincs is időm másra, tehát nekem kifejezetten külön hobbim az nincs, mert ebből telnek össze a napjaim. Egyedül egy káros szenvedélyem van, talán ez a tetoválás, amire hétvégén, hogyha tudok, akkor időt szakítok. A mi családunk egy eléggé összetartó család, minden nap jelen vagyunk egymás életében, mind a vállalkozásban, mind a magánéletben. Ebből adódóan nekem az első tetoválásom a bal boldámon egy családfelirat volt. Utána, hogy jött a többi, ugye azt szokták mondani, hogy nincs olyan, hogy egy tetoválás, olyan van, hogy első tetoválás. Az egyikből adódóan jön a másik. Nekem nagyon szoros kapcsolatom van a keresztszüleim és az unokatestvéremmel, akik, mikor én nagyon kicsi voltam, ők Amerikában laktak. X idő közönként küldtek haza nekünk Amerikából valami csomagot, és akkor kaptam meg életemben az első Batman babáimat, az első Batman bábút, a Batman jelmezemet, stb.
és nekem onnan jött ez a képregény imádat. Ebből kifolyólag a másik tetoválásom egy teli hátas Batman tetoválás volt. Ebből is a család jut eszembe, és ebből adódóan jött az összes többi, tehát mindegyiknek van egy saját története. Ezzel én nem akarok átesni a ló túloldalára, tehát én mai napig úgy vélem, hogy az ingvonalban megmaradok, tehát egy póló és egy hosszú nadrágban már nekem egy sem látszódik. Ez a káros szenvedély életemben először egy kicsit hátránnyá is vált. A Megateszten az, hogy az első körben tovább jutottam, ez egy hatalmas élmény volt, mivel én már akkor is megkaptam, hogy a sok tetoválás miatt az izomnak a turnusai nem fognak úgy látszódni, és nem fog úgy visszajönni a képeken a fejlődés. Én magam is nagyon meglepődtem, egyben nagyon megörültem, mikor az első fordulóban tovább jutottam. Ebben a nagyon erős mezőnyben én úgy vélem, hogy ez, hogy benne voltam ebben a 8 hétben is nekem kezdőként, nekem ez is nagyon nagy doppingot adott, és még több lendületet adott, hogy tovább folytassam, és keményen nyomjam az edzéseket. Amikor elkezdtem Ákoshoz járni, akkor muszáj volt eszközölni az életembe, az étrendembe egy nagyon nagy változtatást, mivel nagyon sokat vagyok úton, és ebből kifolyólag nagyon rendszertelenül és helytelenül étkeztem. Tehát mondhatni, volt olyan nap, amikor a reggeli ebéd vacsorát a gyorsételmi láncokban töltött étkezések töltötték ki. Mikor Ákostól megkaptam az első étrendemet, féltem, hogy hogy fogom tudni betartani, főleg már csak azért is, hogy mivel édességgel foglalkozok, van az életem része, nem volt könnyű megállni a nassalás se, de szerencsére maximálisan tudom tartani. Mára már úgy néznek ki az étkezéseim, hogy előre bevásárolok egy-két hétre mindent. Nekem óriási segítség a nagymamám, aki minden egyes étkezésemet úgymond megfőzi, amit napközben eszek. Magamnak csak a reggelit és a vacsorát intézem. Régen evidens volt, hogy megállok egy gyors ételmi láncnál, megkajálok valamit és megyek tovább. Ma már viszont lehetetlen, hogy elinduljak az ételes hordóim nélkül. A súlyzós edzéseket valamilyen szinten a jelenlegi párom motiválására kezdtem el. Ő soha nem szokatott engem a helyes étkezésre, vagy hogy kezdjek el edzeni, csak én kezdtem el szimplán rosszul érezni magam mellette. Én ugye bármit megehettem, neki viszont nagyon sok allergiája van, mind a tejfehérje, tojásfehérje, laktóz, glutén. Nekem evidens volt, hogyha megéhezek, akkor bemegyek akárhova, megeszek akármit, neki viszont nagyon oda kellett rá figyelni. És ebből kifolyólag én már elkezdtem magamat egy kicsit frusztrálva érezni, hogy én mennyire nem figyelek oda az étkezésemre. Valamint ő már akkor is, mikor megismerkedtünk, járt edzőterembe, személyedzővel edzett. Ezek a dolgok engem már elkezdtek zavarni, és hiába ő nem kérte tőlem, én saját magam elszántságára felkerestem Ákost. Az első dolog, amit megtettem az ügy érdekében, amin nagyon sokan nevettek egyébként, hogy az első alkalomra egy éves konditeremi bérletet vásároltam, ekkor már mindenki nevetett, hogy elég lett volna egy egyhetes, egy hónapos bármi. Én megvettem az egyéveset, beiratkoztam Ákoshoz, megkaptam az étrendet, és azóta is tart ez a szenvedély, amit a sport iránt elkezdtem érezni.